Jó tanácsadót találjál, nagyobbat sokkal az apádnál. Kívánom még, hogy szerint legyen, tanítgasson egy lakás legyen. Szentségét az embernek, hogy így világot neveljen. Egy lentében úszva a társába, gondolj eljöttem, és már néztelek titeket, és hát bámultam, hogy milyen szépen játszanak, gitáros, szintetizátoros, énekes. Mondtam, hogy nekem be kéne lépnem ebbe a zenekarba, nem tudtam, hogy elfogadtuk-e valahogy, vagy befogadtuk. Amikor ide kerültem az otthonba, megkértek, hogy esetleg lenne egy kedvem basszusgitárosként a csapatba lépni. Én mondtam, hogy igen. És hát végül is, tehát én itt tanultam meg basszusgitározni, ha lehet így mondani. Tehát nekem a próbákon nagyon jó a közérzetem, és mindig jól érzem magamat a gabikáikkal. És hát ennyi. Három éve vagyok ebben az intézményben. Gyerekkorom óta zenélek, és 3 évvel ezelőtt kijöttek hozzám a Kiskunhalasi Bárkaintézménynek a főnökei, és a látogatások során elmondták, hogy ebben az intézményben rengeteg művészeti ág, zene és egyéb tevékenységekkel foglalkoznak a betegek. Gondokom által sikerült elérni, hogy bekerüljek ide az intézménybe, mivel eléggé szegényesen éltem, és nem volt lehetőségem a kibontakozásban, semmi olyanra nem volt lehetőségem, hogy életem előrébb lendüljön, vagy hogy jobb legyen. A vezetők segítségével egy elég jó gitárhoz jutottam hozzá, ez az Ibanezhez. A zene számomra kikapcsolódást is jó elfoglaltsági időt jelent. Nem csak magát a zenét szeretem csinálni, hanem hallgatni is. Örömet lelem még versírásban, dalszövegírásban, amit szeretek, hogyha a zenekarra megoszthatom, hogy a közös alkotásban részt vettek csapattársaimmal, a zenekarral, és úgy élhetjük meg hétköznapjainkat, hogy vidáman eltöltött próbák szabadidőnkben. Itt az otthonban van egy zenekar. Én egyébként zenéltem elég sok helyen, mármint ilyen rockzenekarokban, meg hát gyermekkoromban zongora oktatásba részesültem, anyám általanyám zongoratanárnő volt. A lényeg az, hogy sose gondoltam azt, hogy a kinti életben a zenei társak, azok tulajdonképpen veszélytársak. És itt találtam meg azt a lehetőséget, hol betegek vannak, és hogy itt alakult egy zenekar, és itt mindenki
egyformának, egyenlőnek nézi egymást. Mindegy, hogy kinek milyen a zenei előképzettsége, vagy hogy tud-e hangszeren, vagy nem tud. Itt mindenkinek a kedvére és a saját akaratán múlik az, hogy itt van, és tesz, és vesz. És egy a lényeg az egészben, hogy jó érzem magam, hisz itt ki tudok bontakozni. Itt nem szólnak bele, ha én azt teszek bele, amit akarok a zenekarba, vagyis magába a zenébe. És nagyon jó motiválom magam ezáltal. És köszönöm, hogy részt vehetek ebbe a zenekarba. Itt az intézményben csörgődobolok, minden rendben van, lelkileg nagyon jó vagyok. Mindenhova visznek, és minden próbán itt vagyok, és ez nekem nagyon jót tesz a lelkemnek. 15 éve élek itt az intézetben, 3 éve van zenekar, az is szeretek zenekar, mert jó hangosan lehet énekelni, meg jó hangos a zene, ilyen 125 wattos hangfal megy. Nagyon szeretem a macskanőt. Látom a sorsodat ismerem, imádkozom, hogy meglegyen. Jöjjön szép napon több, mint egy számlálatatlan töldikeit. Legyen szép napon, szép estét, sosem jöjjenek a tényleg. Ne kelljen olykor akadnom tényleg a saját. Én énekesként vagyok a zenekarban. És hát rengeteg saját feldolgozású dal is, meg különböző ismert dalok is belettek ide integrálva, és akkor azokat adjuk elő. És a saját dalok között van nekem egy versem is, amit egy zenekari társam megzenésített. Egy hosszabb dal lett belőle a versből. Nekem ez azért sokat jelent, hogy átadhatom a nehéz életemet másoknak. Példát mutathatok ezzel, hogy hogyan küzdjék le az életüknek a nehéz időszakát. Hát körülbelül ennyi. De ez a zenekar, hála Istennek, egy normális, kötöttségek nélküli zenekar, ahol tényleg az ember felvidulhat. Nekem az nagyon bejön, ez egy nagyon szép dolog.